Amerikától 2.25 és ők pedig követik 3 darab, összesen 6 helikoptert figyelhetünk meg itt a Vidmedrében. És gyakorlatilag ezek itt felsorakoznak a tiszteletünkre, mondhatjuk így. Szemtől szemben láthatjuk magunkat ezekkel a gépekkel már, akik itt a pesti oldalon vannak, de hát ez a budai oldalról is egy fantasztikus látvány. Más magasságokban gyakorlatilag egymáshoz képest pozícionálva magukat. Milyen közel tudnak menni egymáshoz egyébként ezek a helikopterek? Mi a kritikus határ? Kötelékrepülésnek, meg a katonai repülésről beszélgetünk, a két forgószárny átmérői távolságnál közelebb nem közelítjük meg egymást. Ez azért nagyon közel van. Elég közel van. Hát a katonai repülés az egy speciális célú repülés, úgyhogy igen, jól felkészült pilótának kell ahhoz lenni, hogy ilyen szűk kötelékben az ember maga érezhessen. És láthatunk egy jobbra látott, hogy a 6 gép egyszerre elfordult jobbra. Ezt a manővert már láthattuk a tisztavatáson és a fiatal tiszteinktől, most ezt végrehajtjuk. Igen, csak ott hallottuk, hogy ki vezényli, itt ezt ki vezényli, vagy ez hogyan történik, vagy időre megy, vagy hogy történik ez? Jelenleg a légtérér az úgynevezett előretolt légiforgalmi irányítóink, jétekek irányításával történik. Ők felelnek a biztonságos elkülönítésére és adják meg a pilóták számára a szükséges információkat. Ha szabad itt megjegyeznem róluk, hogy nagyon jó felkészült szakemberekről van szó, több esetben is külföldi, például az amerikai jétekeket is vizsgáztatják, hiszen olyan magas kvalitású szakemberek dolgoznak ebben a csoportban. És akkor ők adják ki gyakorlatilag a vezényszót.